Jó hangulatú swingestnek lehettek részesei azok, akik ellátogattak a Cameron Swing Family Fesztiváljára. Az egyesület már több éve működik Székesfehérváron, és mára már egy igazi kis családdá váltak. Szarva Zsuzsanna elárulta, habár a swingen belül többféle tánc is van, a legelterjedtebb a lindy hop, de a csapat igazi szerelme a balboa, ami egy kaliforniai eredetű tánc. A balboa ez egy olyan társas tánc, egy olyan partnertánc, amivel a tánc párral való kapcsolódás, a kommunikáció táncon keresztül az nagyon jól meg tud valósulni, és ezért egy nagyon nagy flow élmény, öröm táncolni, és ezt az örömet ezt szerettük volna megmutatni mindenkinek. A most megrendezett háromnapos fesztiválra külföldről is érkeztek résztvevők, összesen körülbelül 110-en ropták a táncot a Szent István Művelődési Házban. A teljesen kezdőket is szívesen látták a szervezők, hiszen ők profi táncosoktól tanulhattak. A Cameron Swing Family elnöke a tánc nehézségeit is ismertette. Nehéz abba hagyni. A második az, hogy minél többet akar ember belőle, mert egy idő után olyan a pont a pozitív energiák miatt annyira rabjaivá válunk, hogy állandóan táncolnánk. Sokat járunk fesztiválra, és hát ide is hozzánk azért jöttek az emberek, mert nagyon szeretik, és örülnek, hogy van itt Magyarországon egy fesztivál. A nehézségből, hát nézze, ritmus érzék kell hozzá, mint minden táncoz, de ez is fejleszthető. Nem kell hozzá semmiféle különösebb képesség, egy teljesen átlag ember ezt nagyon jól meg tudja tanulni. Az egyesület egyébként 2 éve működik városunkban, melynek tanóráira minden jazz kedvelőt szeretettel várnak. Szabó Andrea egyesületi tag elárulta, a jövőre vonatkozóan is megvannak a terveik. Fehérváron mindenképpen nagy az érdeklődés erre, tehát tervben van további kezdőcsoportoknak az indítása. Most jelenleg 2 csoport fut Fehérváron, egy haladó csoport és egy másfél éve indult, úgymond kezdő középhaladó csoport. Terv szerint szeptemberben újraindítunk, de nem csak balboában, hanem lindy hopban is szeretnénk további kezdőcsoportot indítani. A szombati est jó hangulatáról a Szalóki Classic Jazz zenekar gondoskodott.